Ultramodern készülékek sora a járóbeteg szakellátó központban. A projekt záró átadó ünnepségen az érdeklődők helyiségről helyiségre haladva szemlélhették meg a nagyértékű beszerzés eredményeit. A képi diagnosztikai szakterület ezzel az új digitális mammográffal bővült. A napjainkban meglehetősen fontos vizsgálat a korábbi években éppen géphiány miatt nem volt Sümegen és a térségben elérhető. Most 42 millió forintot tudott erre fordítani a központot működtető KFT a pályázati támogatásnak köszönhetően. Külsőleg is tetszetős a gép, design elemekkel felszerelt, hogy a vizsgálatra érkezők esetleges feszültségét oldja, de a praktikusságához sem fér kétség. Nyilvánvalóan a beteg testi adottságainak megfelelően biztosítja azt, hogy kényelmesen lehessen ezt a vizsgálatot elvégezni, és akár tolószékben ülő vagy mozgásában korlátozott beteg esetén is könnyen elvégezhető a vizsgálat. Az eszközt ugyanilyen könnyen forgathatom is. Erre a vizsgálatra jellemző, hát ezt ugye leginkább a hölgyek tudják, hogy némi kellemetlenséggel jár a fizikai kompresszió miatt, amit a lemez okoz. Ezt ez a cég úgy oldotta meg, hogy egy kissé lágyabb kompressziós lemez alkalmazásával, aminek a felülete melegített, hogy ne legyen annyira kellemetlen ez a vizsgálat. A vizsgálat után úgynevezett távdiagnosztikát alkalmaznak, melynek során a Csolnoki Ferenc Kórházzal kötnek majd szerződést. Ennél a vizsgálatnál nem csak az a fontos, hogy a megfelelő, jó digitális képet látó szakorvos tudja a diagnózist felállítani, hanem a magának a vizsgálatnak az elkészítéséhez is külön szaktudás szükséges, és ez miatt gyakorlatilag egy tímmel kötünk szerződést, ahol is a team tagjai, a szakdolgozók, akik rendkívül gyakorlottan fogják a magát a vizsgálatot elvégezni, és az ő csapatukhoz tartozó szakorvosok fogják a diagnózist felállítani a lelet alapján. A régi, elavult röntgengépet erre a korszerű digitális készülékre tudták lecserélni. Új helyen történik majd a rendelés, ebben a természetesen sugárzás elleni védelemmel kialakított helyiségben, amint a teljes beüzemelés megtörténik. Minőségileg nagy változást hoz az új készülék, a diagnosztizálás pontosságában nyújt elsősorban segítséget. A szakemberek már ismerkednek a modern gép használatával. A betegek által tapasztalt gyakorlati alkalmazás feltétele is jelentősen javultak. Ez a röntgengép alkalmas arra, hogy teljesen le lehet a padlózatig vinni a gépet. Ezáltal egy régi vágy az, hogy reumatológiai, ortopédiai felvételeket tudunk készíteni, mert itt csak így áll a beteg, és mi a térdét is meg tudjuk röntgenezni, amit eddig lépcsővel, illetve túlsúlyos betegeknél egyáltalán nem is tudtuk vállalni, hogy fölállítsuk erre az általunk épített lépcsőzetre. Azon kívül az asztal is nagyon jól alacsonyra levihető, mozgatható minden irányba. És ez is például, hogy az asztalt ennyire le tudjuk vinni, kényelmesen ráül bármilyen idős beteg, és ugyanilyen kényelmesen, biztonságosan fel tudjuk segíteni a beteget. És akkor amiről hát nyilván az orvosok tudnának többet beszélni, hogy ez minőségileg mekkora változást jelent, ami a leletezést is segíti. A betegeket kamerán keresztül látja a szakszemélyzet, és a modern számítástechnika révén rögzítik a vizsgálatot. Az átadó ünnepségen Szabó Krisztina ügyvezető emelte ki azokat a további fejlesztéseket, melyek megvalósultak a pályázat során. A sebészeti szakterületünkön a gipszeléshez szükséges eszközök, műszerek és bútorok kerültek beszerzésre. A rendkívül leterhelt fizikoterápiás szakterületünkön az egész fizikoterápiás géppark cseréje megtörtént. Komplex ultrahangos, vákumos, lézeres fizikoterápiás készülékek, infravörös terápiás készülékek, lökéshurám és krioterápiás készülék került beszerzésre. A nőgyógyászati szakrendelésre új vizsgálóágy került, valamint színes, magas felbontású ultrahangkészüléket szereztek be. Ráadásul ez a gép nem csak a nőgyógyászati szűrésekre alkalmas. Hasi, kismedencei ultrahang, emlőultrahang, pajzsmirigy és nyaki érvizsgálat.
tudásra is használható a készülék. Az orvostechnológiai eszközök piacára jellemző nagy-nagy árverseny eredményeképpen az első körös közbeszerzési eljáráson összesen 23 millió forint értékben, ennyivel alacsonyabb értékben érkeztek a cégektől a kedvező árajánlatok, és hát igyekeztünk kihasználni megfelelően és 100%-ig az állami támogatást, ezért egy másik közbeszerzési eljárást is indítottunk nemzeti eljárás rendben. Ennek eredményeképpen még több szakterületünk bővülhetett orvostechnológiai eszközzel. Nagyon nagy jelentőségű a kardiológián az új kardiológiai ultrahangunk, melyet nagyon büszkén szeretném kiemelni, hogy Magyarországon elsőként Sümegre érkezett ilyen a napokban ilyen készülék. A legnagyobb büszkeségünk az ultrahang, amit már igazgató asszony is mondta, hogy első az országban. Nagyon új képalkotó motorral rendelkezik, ami a képalkotás sebességét és kényelmét biztosítja nekünk. Állítható, dönthető, érintőképernyős LED monitorral, intelligens betegmappával, ami annyit jelent, hogy a betegadatokat tudjuk rögzíteni, és ha a beteg jön kontrollvizsgálatra, akkor a szakorvos össze tudja hasonlítani a felvételt, hogy mennyiben romlott, illetve javult a beteg állapota. A sztereográfos készülékünk, ami az artériás erek állapotáról ad felvilágosítást már a tünetek megjelenése előtt, ami azt hiszem, hogy nagyon jó dolog szűrővizsgálatra is, és a szakorvosok munkáját is nagyon segíti. A holterünk meg már annyira pici, hogy nem is látszik, ami szerintem szintén a betegnek nagyon jó, hogy kis készülék, nem adott készülék van a nyakán, könnyen viseli, 24 órás EKG-t csinál. A reumatológián egy ultrahangos csontsűrűségmérő készülék is beszerzésre került. Ennek lényege, hogy a sarokcsontból gyűjti az adatokat, a csontok ásványi anyagainak mérését lehet elvégezni vele. Elektrofiziológiai szakrendelésünkön, az EEG szakrendelésen eddig dolgozóink egy nagyon régi Csolnoki Ferenc kórháztól megörökölt, 20 éves, elég elavult eszközzel tudtak dolgozni, mert nagyon gyakran állt javítás alatt. Így ennek a cseréjét is megoldhattuk ebből a pályázati összegből. Ide egy két full HD kamerával felszerelt digitális EEG és EMG készülék került beszerzése, melyből a megyében egyébként nincsen több, úgyhogy erre is nagyon büszkék lehetünk. Rutin EEG vizsgálatra, hosszú távú EEG monitorozásra és alvás vizsgálatra is alkalmas. Színes LED monitorba beépített számítógéppel rendelkezik. A nagy kijelzős monitoron osztott képernyőn lehet figyelni az előző vizsgálat és az éppen aktuálisan zajló vizsgálat eredményét. Két full HD kamerával is rendelkezik. Az egyik kamera az arc mimikáját rögzíti, a másik a test mozgását. Standard tesztek vannak beépítve a gépbe, tehát fénystimuláció, hangstimuláció, szemnyitás, szemzárás lehet felváltva használni. A gasztroenterológiai szakrendelésen nagyon leterheltek a gyomor és vastagbél tükröző eszközök. Elavultak, ezeket videogasztroszkópra és kolonoszkópra tudták cserélni. Átmérője kisebb, mint a lenyelt falatok többsége, így a páciensnek nem okoz felesleges kellemetlenséget. A videokolonoszkóp 150 cm hosszú, hajlékony, irányítható véggel rendelkező eszköz, új vastag, mini videokamerával rendelkezik, és a beleg falának nyálkahártya elváltozásának időben történő felismerésére szolgál. Mindkét eszköz nagy, minimum 140 fokos látószögű, rendkívül hajlékony és flexibilis. Az átadó ünnepségen megtekintette az új eszközállományt a térség országgyűlési képviselője is. Fenyvesi Zoltán gratulált elsőként az elért eredményekhez, valamint említést tett a térség egészségügyi fejlesztéséről is. Amikor az egészségügybe fektetünk pénz, energiát, akkor a jövőbe fektetünk, hiszen valamennyien abban bízunk, hogy sikerül megelőzni a betegségeket, sikerül időben diagnosztizálni a betegségeket, és természetesen abban bízunk, ha pedig már diagnosztizálták, akkor minden előbb sikerül meggyógyulnunk. Azt gondolom, hogy ez a befektetés az, ami talán soha nem térül meg, vagy mindig is nagyon fontos, hogy segítsük és fektessünk be. Az elmúlt időszakban Sümegen az egészségügybe, hála jó Istennek, sokat sikerült fektetni, hiszen látjuk, hogy az épület fizikailag is megújult, látjuk azt is, hogy újabb és újabb gépek, berendezések, műszerek érkeztek.
szívből gratulálok a pályázat megvalósításához, az ötlethez, a munkához. Szívből gratulálok mindenkinek, akinek valóban sok munkája, energiája fekszik abban, hogy csak nem 180 millió forint értékben sikerült ide műszereket hozni. Nagy hét előtt állunk, hiszen nem csak ez a beruházás az, és azok a műszerek azok, amelyek ide választókerületünkbe érkeznek ezen a héten, hiszen Ajtán is egy új mammográf készüléket adunk át a jövő héten. Ez egy óriási előrelépés, azt gondolom, a választókerületünkben élő betegek szempontjából, hiszen most már nem kell Veszprémbe menni, hanem a Szümeg környékiek, Tapolca környékiek és az Ajka környékiek választhatnak két mammográf készülék közül is, hogy melyiket szeretnék elérni. Azt gondolom, ez egy óriási előrelépés, de tudjuk azt is, hogy az egészségügyben és az oktatásban fektetett összegek soha nem elég. Itt mindig lehet újabbakat és újabbakat találni, hiszen mindig lehet többet és többet tenni ezért. Én azt gondolom, hogy az út előttünk kitaposott, ezt azon az utat kell járnunk, és tegyünk meg mindent annak érdekében, hogy jó egészségügyi állapotba hozzuk a itt élőket, tegyünk meg mindent annak érdekében, hogy segítsük őket a gyógyulás útján, és segítsük őket természetesen abban is, hogy megelőzzük a betegségeket, időben felismerjük őket. Én ehhez szívből gratulálok, és remélem, hogy nagyon sok olyan fejlesztés, beruházáson vehetünk részt itt, Sümegen és a környéken is, ami ezt az utat szolgálja, és ezt a lehetőséget szolgálja. Erre emelem poharam, szívből gratulálok, amennyi jöttek. Kedves egészségükre! Sümeg polgármestere fontosnak ítéli az egészségügy fejlesztését. Kiemelte ezúttal is, az önkormányzat feladatának tekinti, hogy tegyen e terület folyamatos javításáért és az emberek kiszolgálásáért. Sümegen én tényleg úgy érzem, hogy az elmúlt néhány évben nagyon nagy előrelépés történt ez ügyben. Az új alapellátás, tehát hogy új helyre költözött egy modern rendelőbe, eleve az, hogy tényleg egy válsághelyzetet sikerült megoldani, azzal, hogy ugye hát az összeomlás szélén volt az alapellátás, mondjuk ki, azzal, hogy két orvos majdnem, hogy hiányzott a rendszerből, és erre nem volt túl sok idő. És akkor most pedig itt van ez a pályázat, amelyet a Nonprofit Kft. Adott be a szakrendelő, és megnyert, és le is menedzselték. Én külön gratulálok igazgatóasszonynak, mégpedig azért, mert én a saját bőrömön érzem, hogy ezeket a pályázatokat menedzselni, odafigyelni mindenre, mekkora munka. De nekem még úgy is, hogy nem tudom én 14 pályázatra kell odafigyelnem, vagy 16-ra, mégis könnyebb dolgom van, hiszen azért mögöttem áll egy viszonylag nagy vagy nagyobb apparátus szakemberekből, akik segítenek nekem. Ő pedig, hát mondjuk ki, hogy gyakorlatilag magára hagyadva csinálta végig ezt a pályázatot, és ez nagyon nagy dolog, és az eredménye meg aztán főleg nagyon nagy dolog. Ezek olyan befektetések, olyan investíciók, amik fantasztikusak egy ilyen kisvárosban, főleg, mint Sümeg. Én úgy érzem, hogy nem túlzás kijelenteni, hogy ezzel a fejlesztéssel, csontritkulás szűrés, édesanyámat éppen tavaly vittem hévízre egy ilyen vizsgálatra. Ez is hatalmas dolog, hogy az idősebb hölgyeknek, vagy hát bárkinek rendelkezésére fog állni a lehetőség itt Sümegen. Tehát én úgy érzem, hogy ezzel a sümegi lakosság egyrészt egészség megőrzésén, másrészt pedig a kialakult betegségek diagnosztizálásán, illetve kezelésén annyit javítottunk, hogy egy ugrásszerű fejlődésnek tudnám ezt nevezni. És hát én érzem azt az elszántságot, és azt az erőt is itt a járóbeteg szakrendelőben, hogy mindezt még tovább vigyék folyamatosan, és hál' Isten nagyon jól működik, szakorvosok vannak, új szakrendelések születtek az elmúlt években, tehát mintaszerűen működik ez az intézmény, és szerintem a betegek is érzik azt, hogy egy olyan helyen élnek, élhetnek, amelyik bizony a vidéki Magyarországon, távol a megyeszékhelyektől vagy a fővárostól, gyakorlatilag kuriózum. Sümeg elérte ezt is, nem csak az oktatás terén mondhatjuk el, hogy gyakorlatilag a teljes a paletta a bölcsődétől az egyetemig, de most már az egészségügyben is elmondhatjuk, hogy olyan eszközök állnak rendelkezésére a szakorvosoknak és a lakosságnak,
amelyek hát bizony eddig az elmúlt években, még néhány hónapja is, csak mondjuk Veszprémben voltak elérhetők, vagy még messzebb. Még egyszer gratulálok, és azt kívánom, hogy ez a következő években folytatódjon, hiszen az eszközök előregszenek, és lehet, hogy 10 év múlva ez a mostani röntgen már ez is egy elavult röntgen lesz, meg sokat meghibásodik. Tehát ez egy folyamatos munka, de végre elindult ez a munka itt az egészségügyben is. Az átadáson szakemberek és civilek is részt vettek. Az egészségkör elnöke nagy elégedettséggel értékelte a látottakat. Nagy meglepetés volt számomra, hogy ennyi mindent tényleg kapott Sümeg. Az a mondat maradt meg bennem legjobban a bemutató során, hogy ugye a telefont ugye 5 év alatt már kidobják az emberek, mert elavul. Ugyanis ez mindenre igaz, és az, hogy az ember sokat hallja azt, hogy az egészségügyre nem költenek, meg nem törődnek vele, és valahogy elfelejtődik az, hogy azzal, hogy a technika ilyen rohamosan fejlődik, hát az egészségügyben használt eszközök is elavulnak, tehát nem arról van szó, hogy elhasználódnak, jó az is, de elsősorban elavulnak, és a pótlás az mindig nagyon sokba kerül, mert az új nem csak jobb, hanem természetesen drágább is. És szóval, ha az ember ilyen megközelítésben látja a dolgot, akkor lesz még nagyobb jelentősége annak, hogy itt, ebbe a kicsi kis városban ekkora nagy fejlesztést el tudtak érni. Úgyhogy én nagyon büszke vagyok erre. És ugye mondják azt is, hogy de ki fogja ököttetni, azt is megoldják. Talán már meg is oldották, de ha még nem teljesen, azt is megoldják. Úgyhogy én tényleg büszke vagyok erre, hogy ez itt Sümegen megvalósult. A járóbeteg szakellátó központban minden dolgozó egyetlen célért működik együtt, és ez pedig a Sümeg és térsége lakossága, tehát a betegeink érdekében működünk és dolgozunk, és nyilván minden szolgáltatást őértük működtetünk, és azt gondolom, hogy ezekkel a fejlesztésekkel egyrészt számos esetben, számos szakterület esetében nem kell elutazniuk mondjuk a megyei kórházba egy mammográfiás szűrésre, vagy klinikai mammográfiás vizsgálatra. Az epilepsziás betegek, vagy akiknél akár csak felmerül annak a lehetősége, hogy epilepszia diagnózis kell náluk megállapítani, a megyében nincs még egy ilyen készülék, ami most beszerzésre került, és természetesen mindezek mellé egyáltalán nem utolsó sorban fel kell azt sorolnunk, hogy kiváló munkát végeztek eddig is a szakorvosaink és a szakdolgozóink is, de az ő munkájukat is nagyban segíti az, hogy a korunknak megfelelő diagnosztikai eszközökkel tudnak dolgozni, és ezzel növelik a biztonságos betegellátást mindenképpen. Az eszközbeszerzés megtörtént, mennyi időt kell még várniuk a betegeknek, mikorra történik meg a teljes beüzemelés, illetve a szakdolgozók átképzése, továbbképzése mikorra várható? Ezt úgy tudnám mondani, hogy ez folyamatos. Ugye ez attól függ, hogy milyen nagyértékű és milyen komoly vagy bonyolult eszközről, mármint telepítését tekintve bonyolult eszközről beszélünk, hiszen a röntgen készülék telepítése gyakorlatilag az elmúlt 2 hétben 2 szakmérnök által napi 8 órában folyamatosan zajlott. Ennek az eszköznek a betanítása a szakdolgozók részről következő héten várható. Ezt szintén több napot fog igénybe venni egyébként, amikor is itt vannak a szakmérnökök és a szakdolgozóink figyelik és próbálgatják ezt az eszközt, aminek jóval könnyebb a használata egyébként, mint a réginek, de hát mint minden újdonságot ezt is meg kell tanulniuk. Mit tapasztal igazgatónő, a szakorvosok, a szakdolgozók hogyan vették birtokba ezeket az eszközöket?
Igen, ez egy külön örömforrás, hogy nagyon lelkesek a szakorvosaink és a szakdolgozóink is. Igyekszünk mindenféle tekintetben azt a minőségű, magas minőségű munkát, amit eddig is végeztek, könnyíteni ezekkel az eszközökkel. És hát a szakdolgozóink, talán ők azok, akik egy kicsit könnyebben kimutatják mindezt, hát mint a gyermekek bontottuk ki együtt a csomagolt eszközöket, és nagyon-nagyon örülnek, hogy és büszkék arra, hogy ilyen eszközökkel dolgozhatnak. És nyilvánvalóan szakorvosaink ennek meg aztán nagyon komoly jelentőséget látják, hiszen egy optimális diagnózis felállítása az mindenképpen nem csak a beteg, hanem az ő érdeküket is szolgálja. A járóbeteg szakellátóközpont működését tekintve, az anyagi finanszírozást tekintve, ezek a gépek úgymond hoznak is a konyhára a normatív finanszírozással? Így van, tehát gyakorlatilag ugye az mellett, hogy 100%-os állami támogatás mellett szerezhettük be a készülékeket. Ezek a készülékek már pontosan annál azoknál fogva, hogy olyan új technológiát képviselnek, jóval kevesebbet fogyasztanak például bármilyen rezsi tekintetében. És igen, az egyik fő forrásunk, ugye működési forrásunk az a NEAK finanszírozás, ami az egyes beavatkozások után történő kódolás alapján kapjuk mi az összeget, a működési költséget, és ez nem mindegy, hogy milyen eszközzel dolgozunk, mert bizony egyébként a NEAK finanszírozásban is megmutatkozik az, hogyha egy intézmény egy korszerű eszközzel tud működni, mondjuk akár a megyében egyedülálló eszközzel, akkor neki lehetősége van egy olyan kódot rögzíteni, aminek jóval magasabb a finanszírozása.